Na így már mindjárt más. A helyszín Szlovénia, itt vagyunk Mariborban, és noha a fele pálya le van zárva, mert a hóhelyzet sajnos nem olyan, de azért viszonylag elég hideg van, úgyhogy tudnak hóágyúzni. 40 km körülbelül, vagy 41,5 km egész pontosan a maribori sípályák hossza, és ebből, ha jól olvastam, akkor 27 km síelhető. Hát mi most a keleti végében vagyunk, közvetlenül a város fölött. Szerintem a fák miatt nem nagyon lehet látni, ott a háttérben ott van a város. Egyébként marha szép. A keleti részén vagyunk, itt két pálya megy, összesen körülbelül olyan 5-6 km hosszban, úgyhogy most át fogunk buszozni itt a hegygerincen a nyugati végébe, és akkor kipróbáljuk azokat a pályákat is. Hát ott körülbelül 6-7 pálya üzemel, meg ugyanennyi felvonó. Megnézzük, egy kicsit több a piros pálya, de a gyerekek már eléggé profik, úgyhogy azt is Ez tudják. volt a miénk tegnap, ez volt, mert ez a Melyik? 66. A 66-os volt? Igen. Tegnap már síeltünk, eléggé felhős idővel találkoztunk, úgyhogy azért nem is videóztam. Egy pár felvételt azért csináltam, ilyen home videót. Utol! 1 másodperc alatt! Azért tetszik a szlovéniai síelés, mert mögöttem sincs senki, meg előttem is ott lent, csak a családom van. Óriási, nagyon szuper. Ez most történik, 1 óra 16, úgyhogy most nyomatjuk a síelést. Esztik egy kicsit már elfáradt, úgyhogy lassabb a tempónk. Yeah! És már utol is érem őket. Szuper, nincs senki. Alig vannak emberek, és marha jó. Utolértem őket. Na, szevasztok! De most majd csinálok a pályákról is ilyen teljes hosszas dolgokat, hogyha a gyerekek is megengedik. 4:12-kor indul a busz. Most pedig fogalmam nincs mennyi idő van, de valahogy 11 óra fele lehet, úgyhogy felérünk. Oda megyünk a buszmegállóba, aztán megpróbálunk átjutni a pálya másik részére. Bármit láthatunk, többek között a gyönyörű szép panorámát, így napsütésben meg el lehet látni az osztrák hegyekig. Úgyhogy ebbe fogunk gyönyörködni a mai napon. Is jöttünk a másik pálya részre, ez az Arechi rész, és most megnézzük a kék pályákat.
Ezt szeretem a legjobban. Teljes csönd van, nyugalom. Csak a gépek moraja hallatszik egy kicsit, a felvonóknak a motorjai, meg a sílécek súrogása. Az a helyzet, hogy ezt kéne csinálni folyamatosan. Megérkeztünk. Így. Jó. Ügyes vagy. Itt van anya is. És akkor megnézzük a 15-ös pályát. Igen. Hát még szerintem egy pár perc, ez ezt igen lassabban jön. Felhők fölött vagyunk? Haha! Olyan szerencsével van részünk, hogy egyrészt marha jó idő van, másrészt az egész pálya a miénk. Sehol egy lélek, de tényleg. Felvonón is teljesen egyedül jöttünk, és itt is teljesen új. Látszik, hogy frissen ratrakolt pálya. Pedig már mennyi idő lehet most? 11 óra van már? Hát 2 órája nyitva vannak a pályák. Úgyhogy itt van ez a 9-es meg a 10-es pálya, és ezeket most szépen megnézzük. Mehetünk! Kezdjük a 10-essel! Marha jó volt ez a 10-es pálya. Kék pálya, úgyhogy a gyerekek is simán tudtak jönni, és senki nem ment még előttünk. 11 óra van, és nem használták még ezt a pályát. De ahogy nézem, most sincs senki a felvonón se. Ott egy család várakozott a felvonó alján, de ők nem indultak el. Úgyhogy kijelenthetjük, hogy a mai napon a 9-es és a 10-es pálya itt Mariborban az a miénk. Nagyon jó. Most megnézzük a 9-est. Aztán lehet, hogy visszamegyünk a civilizációba, az 1-es pályára, meg az 5-ös A piros pályára. Ezek vannak megnyitva. Még mindig, ez már a 3. napja a síelésünknek. És nagyon élvezzük. Gyerünk! 9-es pálya!
Na, hogy tetszik a pálya, Esztike? Nagyon jó. Szuper, igaz? Igen. Jó van, mindenkinek ajánljuk ezt a maribori kis pályát. Nem is olyan kicsi, mert elvileg ez Szlovéniának a legnagyobb pályarendszere. Noha itt csak fél gőzzel üzemel, mert csak a fele van nyitva kb. A pályáknak, de akkor is szuper, kevesen vannak, most legalábbis, igazándiból hétköznap vagyunk, úgyhogy valószínűleg ezért. De nagyon szuper, ez volt a maribori síelés, köszönöm szépen, hogy velünk tartottatok. Remélem, hogy tetszett nektek ez a kis síelős műsor. Fölvettem egyébként a pályákat így egyesével is, és egyesével feldobom a videókat a csatornára. Ha kíváncsiak vagytok, akkor nyugodtan nézzétek meg azokat is. Vigyázzatok magatokra! Sziasztok!